Hello! Itt vagyunk a második napon, és minél többet ülök itt a kamera előtt, annál jobban idegesít a hajam. Megígérem nektek és magamnak is, hogy ahogy vége van a Hello Week-nek, az első dolgom lesz, hogy kezdjek vele valamit, viszont a nagy rohanásban most nincsen rá sajnos időm, úgyhogy még ezt kell néznünk pár napig. Ezen kívül pedig nézzétek meg ezt a csodát. Látja mindenki? Tökéletesen tiszta, nedves beauty blender, vagy szivacs, teljesen mindegy, ha nem így kezdtek egy sminket, akkor csapok a kezetekre. Az index képről már valószínűleg láttátok, de ez az a smink, amit a mai napon el fogunk készíteni, amihez nagyon gondolkoztam, hogy magát ezt a kis biztosító tűt hogy is kellene megoldani és felaplikálni az arcomra, és végül arra jutottam, hogy megpróbálok keresni egy nagyon egyszerű kis szilikon receptet, nem is tudom, hogy hogy mondjam. Csodával határos módon 5 Minute Crafts-en találtam egy megoldást, és valószínű, hogy ezt fogjuk ma használni, ami nem más, mint vazelin, és az eredeti recept szerint liszt, viszont nincsen itt liszt, úgyhogy sima púdert használtam hozzá, és így is tökéletesen működött. Az egyetlen egy problémám, ami van vele, hogy mivel vazelin van benne, ezért egy kicsit zsíros, olajos hatása van, és habár ott maradt tökéletesen, ahova teszem, nem köt oda. Ellenben gondolkoztam azon is, hogy egy teljesen sima stiftes ragasztót kicsit megolvasztok a mancsaim közt, és azt fogom feltenni az arcomra, és azt oda is tudnám szárítani, úgyhogy őszintén megmondom, hogy még mindig erősen gondolkozom rajta, hogy melyik legyen a kettő közül, pedig lassan el kellene döntsem, de lehet, hogy a ragasztó fel fogunk hajlani. Mind a kettőt nagyon-nagyon egyszerű megcsinálni, úgyhogy szinte mindegy, hogy melyiket választjátok. A mai napon a sminkhez a tegnap már emlegetett Jeffree Star Cremated palettát fogom használni, ugyanis ha van tökéletes paletta a szürkés-feketés sminkhez, akkor az itt van előttem. És ebből fogunk elkészíteni egy nagyon hideg tónusú sminket. Még én sem tudom, hogy igazából miért. Egy picit szeretnék extrábbat csinálni, mint ami a képen van. Ezen kívül pedig olyat fogunk csinálni, amit a csatornámon még biztosan nem csináltam. Köveket is fogunk használni, mondhatnám, hogy Swarovski, nem Swarovski, de köveket fogunk használni a sminkhez. És most, hogy mindent megbeszéltünk, gyertek közelebb, és kezdjük el a sminket. Ragasztó vagy vazelin? Attól tartok, hogy a vazelin el fog mászni az arcomon, úgyhogy a ragasztóval fogunk operálni, és talán bal oldalra tenném egyébként. Mutatom egyébként, hogy nehogy otthon felejtsem, ide van betűzve. Lehetne nagyobb, viszont valamiért nem találtam nagyobbat otthon, úgyhogy ezzel kell beérnünk. Egészen vékony kis szeletkét vágtam le, ami lehet, hogy még így is sok, úgyhogy először ezt is elfelezem, és azt a felet egy nagyon picit megolvasztom az ujjaim közt, hogy tudjak vele formát alkotni, és amikor már jó ragacsos, akkor felteszem az arcomra, ami nem fog tapadni. Nem tettem direkt primert, de még úgy tűnik, hogy így is túl krémes vagy olajos az arcom neki. Ez így működhet. Egy szemöldök csipesszel fogom közepét egy picit kinyitni. Nem szeretnék túl nagy lyukat csinálni bele. Mondta ezt, hogy egyre nagyobb lyukat csinált. És amit pláne nem szeretnék, hogy túl szabályos legyen. És amikor elégedett vagyok vele igazából minden oldalról, úgy látom, hogy jól le vannak ragasztva a szélek is, és tetszik a kis nyílás is, ami van rajta, akkor előveszem a hajszárítómat. Akkor előveszem a hajszárítót, és megszárítom teljesen.
Nem száradt kopogósan keményre, viszont most már fixen ott van és nem tudom felpiszkálni. Úgyhogy jöhet az alapozás, aminél egy nagyon fontos rész lett, úristen milyen piros lett a fülem, aminél egy nagyon fontos rész, hogy ezt nem szivacssal fogom lealapozni, hanem egy lazább ecsettel csak éppen beleütögetem, viszont a többi részt azt teljesen ugyanúgy fogom megcsinálni, mint tegnap. Úgyhogy ezt a részt megmutatom nektek, viszont a többi részt az kamerán kívül fogom megcsinálni, és hogyha valaki lemaradt volna a tegnapiról és kíváncsi az alapozás, illetve az arc előkészítésének a részleteire, akkor azt csekkolja le a tegnapi videót, ide teszem nektek kártyára, és a leírásban is ott lesz. A mix is teljesen ugyanaz, mint tegnap. Egy ilyen fluffy ecsetre felveszem az alapozót, és nem azért viszem fel ecsettel, mert nem szeretném, hogy teljesen el legyen fedve, hanem mivel nem kőkemény, nem szeretném lelapítgatni, amit kialakítottunk. Ennyi is lenne, és nem tudom, hogy kamerán egyébként mennyire adja át. Élőben szépen látszik, hogy ott valami textúra van, viszont a későbbiekben úgyis erről meg fogunk gondoskodni. Úgyhogy most elkezdem megcsinálni az arcom, és amikor a szemöldökhöz érünk, akkor jövök vissza. Alapkész, teljesen 100%-osan ugyanazt csináltam, mint tegnap. Úgyhogy megvagyunk. A kis sáv egy picit előtt, viszont az később majd elintézzük, most nem nagyon szeretnék még vele foglalkozni. Amivel most foglalkozni szeretnék, az a szemöldököm. Új szemöldök rutinom is van, amit nagyjából meg fogok most nektek mutatni, de ugyanúgy, mint az orkontúrral, sőt, igazából egy csomó mindent változtattam, nagyon sokáig nem sminkeltem, ami azt jelenti, hogy maximum egy BB vagy CC krémet feldobtam, jó esetben átfésültem a szemöldököm egy fixálóval, és talán, ha nagyon extra voltam, akkor tettem fel egy kis szempillaspirált. Nem tudom miért, úgyhogy nem videóztam igazából, egy ilyen perióduson mentem keresztül. És ahogy elkezdtem újra sminkelni, egy csomó mindenem változtattam, úgyhogy ha szeretnétek, akkor csinálok belőle egy egész sorozatot, így végig veszek mindent nagyon részletesen. A novembert azt igazából rászánhatnánk erre, hogy hetente két videóban megmutassam nektek gyorsan, hogy miken változtattam. Úgyhogy ha szeretnétek, akkor kommentbe ezt jelezzétek. És akkor először is mindenképpen kisminkelem. Kifésülöm a szemöldököm, az az egyik legfontosabb, ugyanis szeretném látni, hogy hogy állunk alapjáraton. És az újítás, amit bevezettem, az nem más, mint a NYX-nek a Lift and Snatch szemöldök tollacskája, ami egy csoda, viszont nincsen idegzetem ahhoz, hogy csak azzal csináljam meg az egész szemöldököm. Úgyhogy első lépésben mindig egy szemöldök ceruzával, ami jelen esetben a Groove Proof Brow Pencil a Benefit-től, átmegyek nagyon-nagyon lightosan a körvonalon, csak egy pici árnyékot szeretnék, vagy színt beletenni a szemöldökömbe, és ami a szemöldöknél egyébként a legfontosabb, akármilyen terméket használtok, inkább sokkal többször húzzátok át rajta az adott terméket, mint hogy egy vonallal vagy egy mozdulattal próbáljátok megoldani a problémát. Remélem, hogy látjátok, de körülbelül ennyi az, amit ceruzával szoktam belevinni, és ezt a végén majd át fogom még fésülni, hogy még lágyabb legyen. De előbb ezt megcsinálom a másik oldalt, és utána mehetünk tovább. Elsőre az alap így néz ki, ezen megyek át ceruzával, hogyha véletlen valamit túlhúztam, vagy nem pont oda tettem, ahova szerettem volna, akkor ezzel a kis kefével nagyon könnyen el tudom dolgozni, szinte úgy, hogy ne is látszódjon, hogy valaha is ott volt. És leginkább azért szeretek egy kifejezetten pontos körvonalat rajzolni a szemöldökömnek ceruzával, hogy tudjam, hogy hova kell
tollat felvinni, úgyhogy most jöhet a toll. Kicsit elsőre erős, megvárom, hogy megszáradjon, és ezt is át fogom fésülni, ezen kívül pedig még mindig nem vagyok teljesen magabiztos a tollal. Ez egy folyamat, és egyértelműen ugyanúgy, mint minden más, minél többet gyakoroljátok, annál jobban fog menni. És miután biztos vagyok benne, hogy megszáradt mind a két oldal, nagyon óvatosan, csak hogy az élét elvegyem, átfésülök rajta. Szeretném, hogyha megmaradnának azok az egyéni vonalak, amiket rajzoltam, viszont szeretném, hogyha egy kicsit puhábbak lennének. Következőleg egyébként valószínű, hogy a világosabb színt fogom venni, mert ez a szín, amit most vettem, 06-os, ez pontosan olyan színű, mint a szemöldököm, de csak akkor, hogyha extra óvatosan teszem fel. Hogyha egy picit vastagabb vonalat húzok, akkor rögtön sötétebb. Úgyhogy következőleg, vagy lehet, hogy emellé még pluszba veszek egy világosabbat is. A szemöldök fixálást a legvégére fogom hagyni az egész folyamatnak, ugyanis nem szeretném még a szemhéjpúderrel összeporozni a már teljesen kész, lefixált szemöldökömet. Most pedig kezdjük el magát a szemsminket. Ha megnézitek a képet, akkor egy teljesen szürke, egyszínű szemet láthatunk, egy szép tusvonallal, viszont szeretnék azért egy kis mélységet és magasságot adni magának a szemnek is. Nem fogok feketét használni semmiképpen, ugyanis annyi gyönyörű szürkéből lehet válogatni, hogy inkább megpróbálom ezeket valahogy nagyon szépen variálni. Azt, hogy pontosan mit fogok csinálni, azt nem tudom, de van egy olyan ötletem, hogy gyorsan swatcholjuk a színeket, és kitalálom mindjárt. Tehát, ha a feketét és a fehéret nem nézzük, akkor ez a paletta, amivel dolgozunk. Nyilván megint nem tudtam úgy feltenni, hogy tökéletesen lássátok. De hát, ha így megvan. Így, hogy látom őket kikenve, rögtön ki fogom húzni a meleg tónusú árnyalatokat. Nagyon hideg sminket szeretnék csinálni. És tettem nektek oda csíkot, hogy melyikek azok a színek, amik megmaradtak. Ezekből fogunk dolgozni. A fehéret és a feketét azt nem swatcholtam oda, de szerintem ezt mondtam egyébként az elején. Viszont ami biztos, hogy ehhez a sminkhez fogok használni primert. Amíg felteszem a primert, addig elmondom nektek, hogy milyen tervem van még a hét hátralevő részében. Ami biztos, hogy hétvégére fognak a körmök maradni. Kettő körmöt fogok nektek megmutatni, amiből az egyik gyakorló kézen lesz, a másik pedig az én kezemen, viszont csak az egyik oldalon, ugyanis egy olyan extrém körmöt fogok csinálni mind formában, mind mintában, amit soha nem csináltam még, és fogalmam sincs, hogy hogy fog elsülni. Nem szeretnék spoilerezni, úgyhogy azt sem mondom el, hogy miben lesz extrém, de a lényeg, hogy nagyon várom, és mint látjátok, még nem csináltam meg, úgyhogy elképesztően izgatott vagyok, hogy végre odajussak. És egyébként, hogyha tetszik nektek maga ez az elképzelés, csinálhatunk több ilyen ti rajzoljátok a vagy sminkem, vagy körmem. Szerintem nagyon buli, és nagyon király dolgok jöttek ki belőle. Viszont mondom még egyszer, elképesztő, hogy mennyire egy rugóra jár az agyatok. Körülbelül 15 egyforma rajzot kaptam, és nem csak egy valamiből. Először, ami biztos, belső sarokba elképesztően fehérnek szeretném a szememet. Ezután a Casket Ready nevű színt fogom felvenni.
és csinálok vele egy nagyon jó bázist, amin tudok majd satírozni. Ezután jöhet Life Insurance, ami egy fokkal sötétebb, és elkezdek szépen lefele haladni, és egyre mélyíteni a sminket. Nagyon-nagyon-nagyon oda kell figyelnem, ugyanis elképesztően pigmentált az összes szín. És mivel szürkék, nagyon könnyen el lehet rontani az egészet. Úgyhogy próbálok óvatos lenni. Elkezdek kisebb becsetre váltani, ugyanis ezeknél a színeknél már nem fér bele, hogy csak úgy nagyjából oda tegyem, ahova szeretném. Következő színünk a Wednesday. Ne haragudjatok egyébként, hogy nem beszélek annyit közben, viszont nagyon komoly koncentráció folyik, és alapvetően csak annyit tudnék mondani, hogy satírozok, satírozok, satírozok egészen addig, amíg, ha nem is tökéletes, de elfogadható lesz az eredmény. Ezzel szerintem idáig rendben vagyunk. Nem tudom, hogy jó döntése, de ezután a Solemniswear-t fogom felvenni. Rettegek, hogy az ujjammal egyébként befogom a bármimet, és megpróbálom csak a legmélyebb pontra rakni. Ami egy nagyon-nagyon kicsit, talán ki fog majd kandikálni a csillám alól, mert tervezek valami fóliás vagy shimmer árnyalatot tenni majd a tetejére, illetve lehet, hogy ezt elkezdem itt összemosni. És akkor most kell eldöntenem, hogy a Rest in Peace vagy a Grave Digger legyen a főszínünk, viszont kamerán ez tetszik jobban, ami a Grave Digger, úgyhogy azt is fogjuk választani. És ez a nagyon pici morfis ecsettel, nem tudom, hogy mi a száma, ezzel fogom felvinni. Nem fekete, de mégis olyan mély. Alsó szempillavonal, ugyanis most az is nagyon fontos. Felveszek a Life Insurance-ből egy keveset, azt dolgozom el az egész alsó szemhéjamon, hogy legyen mivel majd beledolgozni a többi színt. Aksi csere után visszatértem, és közben eszembe jutott, hogy itt a fehér részt egyáltalán nem dolgoztam el, úgyhogy most ide gyorsan visszaugrottam. És egy kicsit feljebb hozom, mint ahogy eredetileg volt. És akkor mehetünk vissza alulra, ahova megint előveszem a kis morfi ecsetet. Nem fogom olyan sötétre csinálni, úgyhogy csak a Wednesday-ből veszek fel, és a külső felére elkezdem felvinni.
természetesen összekötöm a felső szemhéjjal. És úgy éreztem, hogy ezen az oldalon nem volt elég hegyes a vége. Úgyhogy egy olyan ecsettel, amiben szinte semmi nincsen, egy kicsit kihúzogatom a csücsköt. Így. És most, hogy a matt színek készen vannak, jöhet az izgi rész, és elkezdem felvinni a shimmer árnyalatokat. Elsősorban természetesen Diamond's Ashes, ami tegnap is a nagy sztár volt. Felvettem az ecsetre, és elővettem ezt az Art Deco-s fixálósprét, ami elképesztően szörnyen fúj, nagyon köpköd és ilyen kis foltokat hagy, viszont arra tökéletes, hogy a shimmer árnyalatokat egy kicsit benedvesítsem vele, és ezzel először a belső sarokba szeretnék kis highlightot tenni, vagy egy kicsit többet. Van, amikor a több valóban több, és amikor megszáradt az ecsetem, vagy megszárítom, elkezdem egy kicsit eldolgozni. Száraz ecsettel és az ecsethegyével szeretnék a szemöldök csontomra is tenni belőle. Nem szeretném, hogy olyan erős legyen, mint alul, viszont mindenképpen szeretnék egy kis pluszt ide is. Egyetlen egy shimmer van még ebben világosabb kategóriában, az Afterlife, és ezt fújás nélkül, csak száraz ecsetre téve, ahol a fehér szín van, csak a mozgó szemhéjamra felviszem. Ezután váltok egy másik ecsetre, illetve lehet, hogy most tudok majd újat is használni. Most, hogy csak sötét színeink vannak, megmutatom nektek a szürke shimmereket. In Bond és Goodbye. Ez a Mortuary Beautician, ez pedig a Death Certificate. És van kettő elképesztően gyönyörű a végére. Az egyik az az Angel of Death. Ez itt Paul Bearer. Isten, ez szép. És ha egészen őszinte akarok lenni, akkor csak azt a két színt szeretném használni, amit most utoljára mutattam nektek. Ugyanis szerintem ez a kettő legszebb. És középre fogom tenni a Paul Bearert, ugyanis ugyanolyan foil textúra, mint ami a belső sarokban van. És hiába az egyik legsötétebb szín, mivel ennyire visszaveri a fényt, sokkal-sokkal világosabban adja vissza magát szemhéjon. A kis ecsettel picit eldolgozom a kettő találkozását, és csak a külső sarokba egy nagyon-nagyon picit fogok tenni az Angel of Death-ből, ugyanis annak fekete az alapja, és gyönyörű-gyönyörű csillám van benne, ez sem kifejezetten shimmer, és ebből csak egy nagyon picit szeretnék tenni, ugyanis azt mondtam, hogy nem használok feketét. És most, hogy a szemem készen van, kamerán kívül gyorsan meghúzom a tusvonalat, utána feldobom a pillát, és jövök vissza hozzátok, hogy tudjuk folytatni. Amit nem vettem figyelembe a képen, hogy a szájon ugye fut egy ilyen öltésszerű valami, és ahhoz nekem le kellene alapoznom az egész számot. Úgyhogy ezt most meg fogjuk tenni, viszont valószínű, hogy csak korrektorral. Hagyom egy kicsit száradni, ugyanis nem nagyon szeretném elkenegetni mindenhova, csak a számon szeretném, hogyha lenne
fedése. Addig elmondom gyorsan, hogy feltettem ugye a műszempillát, és a szemöldökömön is átmentem a szokásos Terra Naturi barna szempilla spirállal. És ilyenkor, amikor felteszem a pillát, meg szoktam várni, hogy a ragasztó teljesen megkössön, ne legyen már egyáltalán ragacsos. És utána van egy ilyen szempilla göndörítő, ugye gondolom mindenki tudja, hogy így néz ki egy normális szempilla göndörítő, ez pedig egy kicsi verzió. És ezzel össze szoktam nyomni a műszempillát a saját pillámmal. Nem túl erősen, csak pont annyira, hogy összeragadjanak, és a saját pilláim alul ne álljanak ki. Egyébként hatalmas pillatesztelésben vagyok, és azt kell mondjam, hogy ez nem tetszik. Pedig nagyon jónak tűnt. Jöhet a korrektor eldolgozás. Van itt nekem egy Catrice-es Poreless Perfection Powder-em, ami egy kicsit sárgásabb színű, úgyhogy ebből fogok tenni fixálásként. Illetve mivel az egész bronzosításból és mindenből kimaradt ez a rész, kevés bronzerrel átmegyek rajta, hogy ne ugorjon ennyire előre. És ezután jöhet maga a felrajzolás, amihez igazából semmi utasítás nem kaptam. Annyi volt a lényeg, hogy ugye van egy csík, illetve keresztbe a kis varatok, amihez valamit ki szeretnék találni, amitől egy kicsit extra tud lenni, de ezt még nem tudom, hogy mi lesz. Ugyanazzal a vékony kis ecsettel fogom csinálni, mint tegnap, és ugyanazzal a lássos szemhétussal. Mondjuk ideig. Másik oldalt pedig a seb el fogja takarni úgyis. Így. Úristen, de csiki is! Jó, és arra gondoltam, hogy az alapot megcsináltam így, viszont szeretnék átmenni valami púderrel rajta. Van itt nekem egy másik saját gyártmányú, extra vékony, ferdevévű ecsetkém. És először szerintem feketével, vagy menjek a csillagosra, nem, az majd utána. Átmegyek az egészen, hogy lefixáljam a tús. És hogy ne legyen ennyire steril a vonal. Valakit érdekel, hogy mit csinálok, elképzelésem sincs, satírozok. Így szerintem elégedett vagyok vele. Amit még meg szeretnék próbálni, előbb megnézzük, hogy hogy néz ki az Angel of Death-tel. Nagyon kicsi metal csillogást ad neki. Viszont szerintem nagyon jól néz ki. Oké. Arra gondoltam, hogy mivel ennyire sötét az egész smink, a Paul Bearerrel, amiből ide is tettem, azzal fogok highlightolni.
remélhetőleg. Aztán, ha véletlen túl sötét lenne, bár nem tartom túlságosan valószínűnek, akkor a Diamonds Ashes-ből fogok pótolni. A kamerámnak kezd nehézséget okozni, hogy felismeri az arcom. És a Diamonds Ashes-ből fogok tenni az orromra. Ahogy ígértem, természetesen követ mindenképpen szeretnék, és arra gondoltam, hogy a belső sarokba fogunk feldobni egyet, egy jó nagyot, nem? Műszempilla ragasztót használok egyébként. Hagyom egy kicsit kötni, utána pedig egy wax pálcikával felveszem a követ, és így fogom majd feltenni. Talán most már jó. Úristen, voltam a szemben. De szép. Oké. És a legutolsó lépés igazából megcsinálni a sebet, amihez elővettem a Blood Sugar palettát, ugyanis ebben vannak a legtökéletesebb színek ahhoz, hogy egy sebet, illetve egy kis vért imitáljunk. Először egy nagyobb ecsettel felveszem a Blood Sugarből az Ouch-ot. És csak egy alapszínt adok a sebnek, illetve egy kicsit a körülötte lévő bőrnek. És úgy érzem, hogy egy picit, majd ha ezzel megvagyok, az intravenous-t fogom felvenni, és még mindig csak ütögetve. Elkezdem a sebet létrehozni. Úgyhogy ezután jöhet a cherry soda, és egy nagyon pici festmény, és ezzel kezdem el egészen a belsejét csak pirosítani. Majd előveszem a kis ferde végűt, és a prigből és a cherry sódából keverek egy színt, amit csak legbelőre a konkrét sebhez viszek fel. Ezután jött a biztosító tű, ami a képen be volt csukva, viszont szerintem sokkal jobban fog úgy kinézni, hogyha kinyitva tesszük oda. Az egyik oldalát be fogom kenni műszempillaragasztóval, természetesen azt az oldalát, amelyik egyébként is ugye a szúrós része. Felkenek rá egy réteget, megvárom, hogy teljesen megszáradjon, és amikor teljesen megszáradt, akkor felviszek rá egy második réteget is, és amikor ez ravacsosra száradt, akkor oda fogom illeszteni. Valamiért úgy érzem, hogy másik oldalra jobban néz neki, hogyha ez lefele lenne. Így. És csak, mert szerencsére van, ebből kiveszek egy mini-mini darabot, ez a kis vazelines keverék, és ezt egyetlen egy ponton megpróbálom rányomogatni, hogy tényleg úgy tűnjön, mintha átszúrtam volna. A legutolsó lépés az egészben nem más, mint egy kis művér, amitől holnapra is ugyanolyan lesz az arcom, mint ennek a színe. Kivettem egy picit, inkább apránként fogom feltenni. Kell lenne nekem egy pici kis csöppecske, ami még igazán csöppenne. Nem a legjobb minőségű ez a cucc.
Na jó, ennyi volt a móka mára. Így néz ki az elkészült második napi smink. Nem tudom, hogy mit szóltok hozzá, megszenvedtünk vele, de szerintem tök jó lett, és egy kicsit, sőt, határozottan a glamúrosabb, nem az ijesztő oldalon van. Megint csak szeretném kérni, hogy aki ezt a sminket rajzolta, az megint jelentkezzen a komment részekben. Csekkoljátok le Instán az elkészült képet erről a lookról is, a tegnapi is fent van már. És amit elfelejtettem mondani, illetve megcsinálni is tegnap, minden évben kérdezitek tőlem, hogy hogy mosom le ezeket a nagy sminkeket, vagy arcfestéseket, és arra gondoltam, hogy ameddig csinálom ezeket a lookokat, addig TikTokon minden nap a videó után egy kicsivel meg fogom nektek mutatni, hogy hogy mosom le a sminket, úgyhogy ha ezzel a videóval végeztetek és még itt vagytok, akkor csekkoljátok le a TikTokomat is, minden napról lesz egy kis videó, kivéve a tegnapról, mert azt elfelejtettem. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, a többi social media platformomon találkozunk még, illetve várlak titeket holnap vissza a következő arcfestésre. Legyen nagyon szép napotok, sziasztok!